Feltételezem, hogy mindenkinek az életében már volt olyan konfliktus, ami abból adódott, hogy esetleg a pároddal, a barátoddal, a családodon belül valakivel félreértettétek egymást. Csomószor van, hogy bizonyos konfliktusok azokból adódnak, hogy a párok elbeszélnek egymás mellett, és hiába gondolják esetleg ugyannyira szeretik egymást, nem tudják egymással megértetni a szeretetüket, és erre a problémára talált Gary Chapman nevű párterapeuta. Gary Chapman, aki egy párterapeuta, ki tudtam mondani, ő talált erre egy megoldást, miszerint mindenki a saját nyelvén kommunikálja a szeretetet. És ezért van, hogyha elbeszélünk egymás mellett, mert másféle nyelveket beszélünk. Mint hogyha én próbálnék magyarul meggyőzni valakit, aki nem beszél magyarul, ugyanúgy furcsának és nehéznek találhatja megérteni, mint hogyha én elvárok valamit a páromtól, hogy kifejezze úgy a szeretetét, és ő pedig nem úgy fejezi ki a szeretetét. Ezt az 5 szeretetnyelv című könyvet Gary Chapman írta, amit én nem olvastam, a weboldaláról, a könyvnek a weboldaláról tájékozottam, viszont ha ti szeretnétek, akkor a leírásban linkelem, és ott megtaláljátok ti is. A könyv szerint a szeretetet ugyanúgy tanuljuk, mint a nyelvet, és a neveltetésünk és a személyes preferenciáink is befolyásolhatják. Alapvetően 5 darab fő ilyen ágazatot, ilyen szeretetnyelvet különböztetett meg az író, ahogyan a szeretetközlés történik, hogy történhet. Most ismertetni fogom ezt az 5 szeretetnyelvet, és írjátok meg nekem kommentbe, hogy nektek mi a szeretetnyelvetek, és ez miben nyilvánul meg. Az első ilyen szeretetnyelv azok az elismerő szavak. Az elismerő szavak verbális megerősítést nyújtanak a fogadó számára. Kedves tőled, hogy ezt és ezt csináltad, vagy köszönöm, hogy ezt és ezt csináltad, vagy nagyszerűen csináltad ezt, és gyönyörű a szemed. Tehát, hogy ilyen kedves szavak azok, amikből be tudja fogadni azt az információt, hogy számunkra értékes személy, és értékes, amit tesz, és ahogy van. A második szeretetnyelv a minőségi idő, az együtt töltött idő. A minőségi idő azt jelenti, hogy az osztatlan figyelmünkkel illetjük a párunkat. Tehát, hogy az egymás mellett tévénézés, vagy egymás mellett tiktokozás az nem minőségi idő, az például minőségi időnek számít, hogyha együtt vacsoráztok, és akkor megbeszélitek, hogy milyen volt a napotok, és tényleg oda tudtok egymásra figyelni, és nem a telefon, tehát hogy nem az, hogy figyeltek telefonot, és közben amúgy beszéltek, tehát ő az nem minőségi idő. Nekem ez egyáltalán nem fontos, én szeretek tévét nézni másokkal, én szeretek a barátommal csak úgy lenni, tehát nekem nem elsődleges szempontom az, hogy aktívan odafigyeljünk egymásra, de nyilván van, akinek igen, és ilyenkor erre oda kell figyelni. Ami szerintem a legaranyosabb szeretetnyelv, az a szívességek, az, hogy mondjuk elintézek dolgokat számodra, segítek megszerelni ezt, és azt kiviszem a szemetet, azt jelenti, hogy te tiszteled és szereted a társadat annyira, hogy segítesz és megteszel olyan dolgokat, amikre például nem kért meg. Mondjuk segítesz felporszívózni, megfőzöd a kedvenc ételét, ilyen kis apróságok, nyilván nem kell hatalmas szívességekre gondolni. Az én környezetemben sok ilyen embert ismerek, meg sok ilyen ember van, akinek tudom, hogy ez a szeretetnyelve, úgyhogy én is igyekszem ennek megfelelően eljárni. A következő, azt hiszem, hogy a negyedik, az a testi érintés. És itt nem kell feltétlenül bármiféle szexuális dologra gondolni, hogyha például a fiadnak megütögeted a vállát, hogy ügyes voltál, nem tudom, ezt és ezt csináltad, hogy megsimogatod a lányodnak a fejét. Nem tudom, miért mondtam, hogy ütögesd a fiadat és simogasd a lányodat. Nem akartam így, nem akartam nemhez kötni. Tehát a gyerekednek megsimogatod a fejét, vagy megpaskolod a vállát, vagy meg tényleg csak elmegy melletted a párod, és a derekára teszed a kezedet, vagy hozzáérsz a kezéhez, amikor a sebváltón van a kezed. Tehát, hogy ilyen pici testi érintéshez kapcsolatos dolog, amik ki tudják fejezni azt, hogy odafigyelsz a másikra, és szereted. Kutatások kimutatják, hogy azok a gyerekek, akiket többször ölelnek, tehát hogy többet ölelnek, azok az érzelmeikkel jobban tudnak bánni felnőtt korukban, és jobban ki tudják mutatni, jobban meg tudják élni a saját érzelmeiket. Az 5. és egyben utolsó szeretetnyelv az ajándékozás, és azért ezt hagytam utoljára, mert szerintem nekem ez az elsődleges szeretetnyelvem, de itt most nem arra kell gondolni, hogy vegyél nekem egy kocsit, vagy nem az a lényeg, hogy mennyit költesz egy ajándékra, hanem hogy mondjuk ott hagysz egy kis
posztitet, hogy veszel egy szál virágot. Tehát az ajándék számomra azt fejezi ki, hogy a párom gondolt rám, például mondjuk elmegy vásárolni, és ott egy bármiféle csoki, amit szeretek, és akkor azt 100 forintba kerül, de hogy nekem meg mégis sokat jelent, mert tudom, hogy szeret és gondolt rám, és amúgy nagyon szeretek ajándékozni is. Hogyha ezek alapján még nem tudod biztosra, hogy neked esetleg milyen a szeretetnyelved, akkor ajánlom, hogy elmélkedj azon, hogy mondjuk a szüleid hogyan fejezték ki a szeretetüket. Vagy gondolkodj el azon, hogy míg estek rosszul mondjuk párkapcsolatokban eddig. Vagy ha mondjuk nem kaptál egy olyan ajándékot, mint amire számítottál, tehát hogy látszik, hogy nem volt gondolat mögötte, csak egy ilyen üres ajándék, az is rosszul eshet, és akkor is el kell gondolkodni azon, hogy mi számunkra az a szeretetnyelv, ami elsődleges. Ha meg viszont a szavak, tehát hogy egy sértés, egy oda vágott félmondat az, ami téged legjobban bánt, akkor viszont a szavak. Ha még így se tudod biztosra, hogy milyen a szeretetnyelved, akkor keresd rá az interneten, hogy az 5 szeretetnyelv teszt, vagy The 5 Love Language Test, és töltsétek ki. Valamint azt kérném tőletek, hogy ne próbáljátok meg kitalálni, ne próbáljátok meg ti megmondani, hogy esetleg a párotoknak mi a szeretetnyelve, inkább kérdezzétek meg, vagy meséljétek el neki ezt a teóriát, vagy töltse ki ő is a tesztet, amit ti is, és így próbáljátok meg ezen együtt átgondolva haladni, ne próbáljátok meg kitalálni valójában, hogy mit érez a másik, mert ez soha nem működik. Úgyhogy inkább beszélgessetek, és írjatok meg nekem kommentben, mint ahogy az elején is mondtam, hogy nektek mi a szeretetnyelvetek, és az miben nyilvánul meg. Remélem, hogy tetszett a mai videó. Ha így volt, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és látlak titeket a következőben. Sziasztok!